Volt egyszer egy favágó, meg a felesége. Egy tavaszi napon kisfiúk született. Mire a legényke 10 éves forma lett, a favágó meghalt. A fiú az édesanyjával nagyon szegény sorba jutott, így hát a gyerek elment a faluba szolgálatot keresni. Rátalált egy kék festőmesterre, az föl is fogadta inasnak. Ami kevéskét keresett, mind hazaadta édesanyjának. Egyszer egy reggel azt mondja: édesanyám, álmot láttam az éjjel. Mondtam a rédes fia: egy életem, egy halálom, az álmot el nem árulhatom, míg el nem jön az idegy. Hát jó van. A gyerek elment reggel a mesterhez, neki is elmondta, hogy álmodott valamit, de hogy mit, azt nem árulta el. A mester megdühödött és ütlegelni kezdte az inast. A fiú kifutott az utcára, a mester meg utána, kezében az ostorral. Éppen arra ment a király aranyos hintaján. Rászólt a mesterre: miért ütöd azt az ember palántát? A mester szép sorjában elmondott mindent. A király elrendelte, hogy adja oda neki a gyereket, majd ő kipuhatolja, mit álmodott. A királyi udvarban az inast tejbe vajba füröztötték. 3 hét múlva a király maga elé hívatta a fiút, és megkérdezte tőle, hogy tetszik itt neki. Tetszik, válaszolta a fiú. No hát, édesfiam, látod, én mindenben a kedvedben járok, kedveznél te is én nekem? Ó, felséges királyom, ha lehet, a kedvében járok, ha nem, mit tehetek? Hát akkor mondd meg nekem, mit álmodtál? Felséges királyom nagy fába vágta a fejszéjét, mert egy életem, egy halálom, de én az álmomat el nem árulhatom, míg be nem teljesedik. Így ment ez 7 éven keresztül, de hasztalan. Ekkor a király elvesztette minden reményét és türelmét, befalasztatta a fiút. A király lánya is felserdült, közben csodaszép leány lett belőle, és hát bele is szeretett a fiúba. Elcsent az apjától egy zacskó aranyat, odaadta a kőművesnek, hogy hagyjanak egy kis nyílást a falon. Ezen a nyíláson adott a fiúnak enni naponta 3-szor. 7 éven keresztül minden nap szorgalmasan hordta neki az ételt. Közben a török szultán szemet vetett a lányra, csak hogy az öreg király nem akarta férjhez adni hozzá. Ekkor a szultán 3 egyforma szamarat küldött a királyhoz, hogy mondja meg, melyik hány éves, mert ha nem, szörnyű csapást mér az országra. A király nagyon megijedt, kapkodott fűhöz, fához, de senki se tudta megmondani, hány évesek a szamarak. A lány, amikor az ebédet vitte, elmondta, mi történt. A fiú erre azt válaszolta, hogy csak feküdjön le nyugodtan. Ha pedig felébred, mondja az apjának: tegyenek a szamarak elé 1, 2 és 3 éves zabot. Melyik szamár melyiket választja, annyi éves. Így is történt. A király nagyon megörült, hogy sikerült megmenteni az országot. De a török nem maradt nyugtan. Írt egy másik levelet a királynak, ez állt benne: most küldök egy botot, mind a 2 végén furkó van. Ha nem tudod megmondani, melyik az alsó és melyik a felső vége, fejedet veszem. A király öröme örömmé változott. De a királylány megálmodta, hogyha egy hajszállal átkötik a bot derekát és fölemelik,
a vastagabb, vagyis az alsó vége lehajlik. Meg is üzenték ezt rögtön a szultánnak, majd megütötte a kuta mérgében. Azért csak nem nyughatott. Küldött egy újabb levelet, meg 3 bugyli bicskát, hogy találja ki a király, melyik bicska úré, melyik vitézé, melyik paraszté. A királylány most is megálmodta, mit kell tenni. A bicskákat le kell szúrni a tűz mellé a földbe. Amelyikről érzik a fokhagymaszag, az paraszté. Amelyikről finom illat árad, az úré. Amelyikről meg vér folyik, az vitézé. A király ennek nagyon megörült, tüstént ki is próbálta, s a választ elküldte az Ebatta pogánynak. A szultán bezzeg nem küldött több levelet. No, de a királynak furta az oldalát a kíváncsiság, honnan tudta meg a lánya mindig a választ. A lány mindent bevallott, ekkor a király elrendelte, hogy bontsák ki a falat. Lett is nagy öröm és lakodalom a palotában. Lakoma közben megkérdezte a király a kék festőinast, mondaná meg végre, mit álmodott. Ezt, uram királyom, mutat a jegygyűrűjére, meg a menyasszonyára. Azóta is boldogan élnek, ha meg nem haltak.